nap próbálok azért harcolni, de békésen harcolni, beszélgetni emberekkel, azért, hogy megértsék azt, hogy teljesen hétköznapi emberek vagyunk. Engem próbáltak már megkéselni is, csak azért, mert megcsókoltam a barátnőmet. Én azt nem csinálnám, hogy én felébredek reggel, hogy kifestem magam, akkor már nem én vagyok. Ha ezeket a képsorokat nézzük, azt látjuk, hogy a gyűlölet a melegek iránt szinte semmit sem csillapodott. A meleg felvonulás idén is rengeteg indulatot váltott ki az emberekből. Szivárványos kamionra tegyétek fel, majd légy szíves az ászlót. Készülődés szombat kora délután a Városligetben. Színes szalagok, vidám emberek érkeznek. Készülődünk, fújjuk a lofikat, amit majd az embereknek fogunk adni, ilyen héliumos lofikat. Lesznek majd táncosok, jönnek most a dobosokkal, éppen beszéltem az előbb. 16. alkalommal gyülekeznek a melegek, leszbikusok, biszexuálisok, transzneműek. Ismét végigvonulnak Budapest utcáin. Olyan mértékig elharapozott Magyarországon a meleg és egyéb fai gyűlölet, hogy most már tenni kell ellene, meg kell mutatni igenis magunkat. A melegségét nyíltan vállaló Tompa László is ott van a menetben, mert évek óta megosztja a közvéleményt. Szexualitás, magánügy, miért viszitek utcára? Igazán ez nem a szexualitásról kell, hogy szóljon, hanem az alapvető emberi jogokról kellene, hogy szóljon. László úgy érzi, melegnek lenni ma Magyarországon egyáltalán nem könnyű. Melegként sokkal nehezebben kap állást, és sokkal jobban kell teljesíteni a munkahelyén. Több éven beteg elfogadtak a munkahelyemen úgy, ahogy vagyok, és a munkámat nézték, nem azt, hogy milyen szexuális orientációm van. Amíg a kamionokat díszítik, a résztvevők a Hősök terén gyülekeznek. Közben a rendőrök valósággal megszállják az egész környéket. Minden keresztutcát kordonokkal zárnak le, mindenütt rendőrautók, védőruhás rendőrök. De a másik oldal sem tétlenkedik. De azért a ellentüntetők gyülekeznek, mint látható, szép lassan. Úgy látszik, idén sem ússzuk meg balhé nélkül. Ahogy közeledik a start pillanata, még a békés bámészkodókat is hátrább tessékelik a menet útvonalától. Az érintettek hangos méltatlankodása közepette. Én sétálni indultam ki a ligetbe, de hát nem is gondoltam, hogy egész Pestről el kell tűnni, hogyha itt egyesek felvonulnak. A kemény vonalas méltatlankodók az útvonal közepén, az Oktogonnál gyülekeznek. A mag már zajosan melegít, itt egy meleg szimpatizánst sem találunk. Csinálják otthon, de nem itt kint. Itt családok vannak, emberek vannak, gyerekek vannak. Ez a férfi a kislányára hivatkozik, mikor elítéli a menetet. Apa, ez a ember miért csókozik egy férfivel? Miért van a kamionon tangabugyiba, és miért csókozik egy férfivel? Mit mondasz a kisfiadnak, a kislánynak? Őszintén mit mondasz neki? Azt mondod, hogy a világ sokfélék vagyunk, hát én ezt nem mondom a gyerekemnek, tudom mit? Inkább pusztuljon meg az ilyen. Ilyet nem mondok a gyerekemnek. Sokan úgy érzik, a felvonulást direkt az ő bosszantásukra szervezik. Ez semmi más nem jó, provokálás az egész. Én transzszexuális hovatartozásom az, ugye? És én gondolkodtam a későbbiekben majd, hogy szeretném magam átoperáltatni. Úgymond nőként szeretném élni az életemet. A legnagyobb ellenszenv a transzvesztitákat sújtja. A feltűnő külsejű Vanda ezt a saját bőrén tapasztalja nap mint nap. Miért irritálod az embereket? Valószínű a megjelenésemmel. Kiszedett szemöldök, kopasz fej. Rendszeresen sértő megjegyzéseket tesznek külsejére. Előfordult, hogy megütötték, de ő nem változtat a megjelenésén. Ha ezt tudod, hogy ez provokálja az embereket, akkor mégis miért csinálod? Mert az vagyok én, mert így vagyok én. Mert ha én azt nem csinálnám, hogy én felébredek reggel, hogy kifestem magam, akkor már nem én vagyok. Én így érzem magam jól. És így van ezzel más is, mint a nyíltan biszexuális Gábor. Azért vonul, hogy a melegek is házasodhassanak, ne csak bejegyzett élettársi kapcsolatban élhessenek, viselhessék egymás nevét, vállalhassanak gyereket, fogadják el őket így. Gyerekkoromtól kezdve éreztem azt, hogy mind a két nemhez vonzódok, akkor ezt előbb-utóbb szeretném kommunikálni embereknek, mert nem érzem teljesnek az életemet, hogyha ezeket titokban tartom, és nem tudok önmagam lenni. De sokan nem fogadják. Ezek az emberek az Oktogonnál egyre hangosabbak. Az Oktogonnál vagyunk, itt fog pontosan elvonulni a menet. Nekem úgy tűnik, hogy nagyon-nagyon közel vannak a kordonok. A felvonulók egyenesen feléjük,
közéjük tartanak. A rendőrök ekkor teljesen váratlanul, még az ellentüntetők zajos tábora előtt egy mellékutcába terelik a kamionokat és az embereket, megkerülve ezzel az ekkor már puskaporos hordónak számító oktogon. Ezzel egy időben egy szakasz rendőr fogja közre az ellentüntetőket. Valóságos pánik tör ki, rájönnek, hogy csapdába kerültek. 2 kordon és rendőrök sorfalak közt rekedtek. Senkit sem engednek ki, még a Jobbik parlamenti képviselőjét, Zagyva György Gyulát sem, hiába mutogatja igazolványát. Meleg büszkeség felvonulást a világon sok helyen rendeznek. Európában szinte mindenütt. A nyugat-európai felvonulások mindig hatalmas dzsemborik, és az év amolyan fesztivál hangulatú szenzációi, ahol akár több 100 000 ember bulizik együtt. Nemi hovatartozástól függetlenül. Nálunk mindössze néhány ezer ember mer felvonulni, általában egyetlen utcán, de ők is hihetetlen gyűlölettel találkoznak. Rohadjál meg, te buzi! 3 évvel ezelőtt a felvonulást ellenzők savval töltött tojásokat, köveket, vizelettel töltött zacskókat zúdítottak a menetre. Az utálat, az ellenszem sajnos nem csak ezen a napon bukkan fel. Korábban nagyon-nagyon sokszor próbáltak megverni, követtek. Bíró Gyöngyi leszbikus. Pontosan tudja, mert rendszeresen tapasztalja a saját bőrén, hogy milyen egy utált kisebbséghez tartozni. Sértegetik az utcán és bántják. Engem próbáltak már megkéselni is, csak azért, mert megcsókoltam a barátnőmet. A környezete sokszor nem tolerálja másságát, de még a legszűkebb és szerető családjának is hosszú időbe telt elfogadni őt leszbikusként. Édesapámnak nagyon nehéz volt, 2 évig nem is igazán beszéltünk róla. Gyöngyi végül eldöntötte, nem bujkál tovább. A menet az ellentüntetőktől 50 méterre halad el. Az oktogonon a 2 kordon között rekedtek őrjöngenek. Szitkokat zúdítanak a rendőrökre, pajzsaikat ütik, megpróbálják felborítani a kordonokat. A rendőrök nem spórolnak a könyvgázzal sem. A kemény vonalas rendbontók hatalmas adagot kapnak az arcukba, és aki ettől sem higgad le, azt egy többfős rendőr különítmény kiemeli a tömegből. A menet már lefordul az Andrássy útról, mikor az ellentüntetőket kiengedik. Néhány 100 méter múlva eléri a menet a végcélját, az Alkotmány utcát. Erre már teljesen tiszta a levegő, úgy tűnik, hogy sikerült óvá tenni az ellentüntetőket az oktogonnál. Majd végig halad az Alkotmány utcán, majd a parlament előtt véget ér a felvonulás. Néhány rövid beszéd, és mire az ellentüntetők az oktogonról átérnének ide, feloszlik a felvonulás. Sokan szeretnék a meleg kérdést a szőnyeg alá söpörni, és úgy tenni, mintha mindannyian egyformák lennénk, egyforma világnézettel és nem érdeklődéssel. Pedig melegek, leszbikusok, transzszexuálisok, transzvesztiták, illetve biszexuálisok igenis vannak. És ezzel kezdenünk kell valamit itt és most. Rajtunk áll, hogy az intolerancia, a kirekesztés, a megbélyegzés, a gyűlölet irányába mozdulunk el, vagy megpróbáljuk megérteni egymást, és elfogadni egymást olyannak, amilyenek vagyunk. A TV2 naplójában Való Gábor riportját látták.